Hunyadi János 1407-1456, a 15. század egyik legkiemelkedőbb magyar hadvezére és államférfia volt, akinek tevékenysége jelentősen befolyásolta nem csak Magyarország, hanem Közép-Európa sorsát is. Kora, a késő középkor, a török hódításokkal, a keresztény világ védelmével és a politikai instabilitással járó időszak volt. Hunyadi János élete és harca a törökök ellen szorosan összefonódik e kor történelmével. Hunyadi János élete és karrierje. Hunyadi János egy nemesi család sarja volt, amely Erdélyben, a Hunyadvára környékén élt. Fiatalon kezdte hivatásos katonai pályafutását, és hamarosan kiemelkedett tehetségével. Szolgált többek között Zsigmond király, majd Albert király alatt is. Katonai képességei révén gyorsan emelkedett a ranglétrán, és 1441-ben Erdély vajdájává, majd 1446-ban Magyarország kormányzójává nevezték ki. Ebben a pozícióban gyakorlatilag ő irányította az országot, mivel a trónon ülő negyedik. László még gyermek volt. Hunyadi János legnagyobb jelentőségét a törökök elleni harcokban játszott szerepe adja. A 15. század közepén az Oszmán Birodalom egyre nagyobb fenyegetést jelentett Európa számára. Hunyadi számos hadjáratot vezetett a törökök ellen, és több jelentős győzelmet aratott, köztük a Nándorfehérvár, ma Belgrád, ostrománál 1456-ban. Ez a győzelem nem csak Magyarországot, hanem egész Európát megmentette a török hódítástól, és Hunyadi nevét a keresztény világ hőseként tette ismertté. A nándorfehérvári győzelem azonban Hunyadi életének csúcspontja és egyben végpontja is volt. Röviddel a győzelem után 1456-ban pestis járvány áldozata lett. Hunyadi János élete a késő középkorban zajlott, amely Európában és Magyarországon is egy változások és válságok korszaka volt. A 15. században az Oszmán Birodalom egyre nagyobb terjeszkedése fenyegette a keresztény államokat, különösen a Balkánon és Közép-Európában. Magyarország ebben az időszakban a török hódítások elleni védelem első vonalában állt. A Magyar Királyság politikai helyzete is instabil volt. A 15. század közepén a trónon gyermekkirályok, 5. László ültek, ami belső konfliktusokhoz és hatalmi harcokhoz vezetett. Hunyadi János kormányzósága idején sikerült stabilizálni a helyzetet, és a török elleni harcokban jelentős eredményeket elérni. Hunyadi János halála után fiai, Hunyadi Mátyás, aki később Magyarország királya lett, és László folytatták apjuk hagyatékát. Mátyás király uralkodása alatt Magyarország a középkor egyik legnagyobb hatalmú állama lett, és Hunyadi János harcaiból merített erőt a török elleni védelem. Hunyadi János alakja máig a magyar történelem egyik legnagyobb hőseként él tovább. Tettei nem csak Magyarország, hanem egész Európa történelmét befolyásolták, és a török elleni harcokban játszott szerepe miatt a keresztény világ védelmezőjének tekintik. A nándorfehérvári győzelem emlékére a pápaság bevezette a délharangozást, amely máig is fennmaradt a keresztény egyházakban. Összességében Hunyadi János és kora a magyar történelem egyik legviharosabb és legdicsőségesebb korszaka, amelyben a török elleni harcok és a politikai hatalmi harcok meghatározták a térség sorsát. Első Ulászló Krakkóban született 1424-ben. Szülei második Jagelló Ulászló lengyel király és Hedvig magyar hercegnő. 1434-től harmadik. Ulászló néven lengyel királlyá választották. A magyar rendek küldöttei első Habsburg Albert magyar király halála 1439 után 1440. március 8-án Krakkóban meghívták a magyar trónra, majd megválasztását Budán is megerősítették. Első Ulászló rövid uralkodásának kezdete jórészt az özvegy királyné Luxemburgi Erzsébet híveivel folytatott küzdelmekkel telt. Erzsébet a visegrádi várból ellopatta a szent koronát, s azzal megkoronáztatta csecsemőjét, Lászlót. A szertartást Szécsi Dénes bíboros, esztergomi érsek végezte Székesfehérváron. A rendek Budán érvénytelennek nyilvánították a koronázást, ezért a bíboros nem sokkal később első Ulászlót is megkoronázta jobb híján a Szent István fejerekje tartójáról levett koronával. A magyar rendek ezt a koronázást úgy tekintették, mintha az a szent koronával történt volna, és törvényesnek nyilvánították.
Az Erzsébet és Ulászló közötti belháború 1442 végén a győri békével ért véget. A békekötés december 13 után 4 nappal Erzsébet meghalt. Ezután Ulászló uralkodása főként a török ellenes háborúk jegyében telt, amelyekben a pápa, Velence és más keresztény államok is támogatták. A magyar király hadvezére, Hunyadi János erdélyi vajda 1442 márciusában legyőzte az Erdélybe nyomuló Mezitbéget, majd szeptemberben a Havasalföldre törő Sehábeddin ruméliai Beglerbég seregét. Ezután hadjáratot vezetett a törökök ellen, és megtámadta a bulgáriai Vidint. Ezek a csatározások vezették be az 1443 őszén kezdődő török ellenes hosszú hadjáratot, amely Európa szerte növelte első Ulászló hírnevét. A hadjáratot elsősorban negyedik Jenő pápa követe, Giuliano Cesarini bíboros és Brankovics György szerb despota szorgalmazta, akinek fiai a szultán fogságában sínylődtek. Első Ulászló és Hunyadi János balkáni hosszú hadjárata 1443. októberétől 1444. januárjáig látványos győzelmi sorozattal kezdődött. A főként Hunyadi és Újlaki Miklós társvajda dandárjaiból, valamint Brankovics György pénzén toborzott zsoldosokból, továbbá csehekből, német és francia keresztesekből, magyarokból és lengyelekből, illetve Vladrakol havasalföldi vajda katonáiból álló királyi sereg fokozatosan növekedve, hozzávetőleg 35 000 főre rúgott. Ez a sokszínű haderő novemberben Szerbia területén előre nyomult Bulgáriáig. Hunyadi dandárjaival a fősereg előtt járt, és több ütközetben győzött az útját álló török seregek fölött. Második Murád szultán a Szófiától keletre található szorosok védelmére janicsárokat küldött, hogy Ulászló seregét feltartóztassák addig, amíg a Kis-Ázsiából visszatérő, állítólag 150 000-es főserege odaérkezik. A királyi sereg hamarosan elfoglalta és feldúlta Szófiát. Ulászló ott értesült arról, hogy a szultán serege Philippopolisnál, a mai Plovdiv előtt áll, és az oda vezető szorosokat elzárták. Hunyadi megpróbálkozott az áttöréssel, de a decemberi jeges terepviszonyokkal nem tudott megbirkózni, ezért Ulászlóval együtt a pápai követ és Brankovics ellenkezése dacára a visszavonulás mellett döntött. A szultán nyomban utasította Kajszín pasát, a ruméliai Beglerbéget, hogy túlerőben lévő seregével vegye üldözőbe a magyarokat. Sikeres utóvédharcokat követően a legnagyobb összecsapás a Kunovica-hágónál bontakozott ki. Itt a király utóvédjének szorongatott helyzetéről értesülve seregét visszafordította. Hunyadi egy alkalmas helyen, félholdalakban állította fel hadait. A lengyel zsidásokat az út két oldalán húzódó füzesekben rejtette el, majd a sereg középső, nehéz lovasokból álló részét kissé előbbre vezényelte. A törökök nyílzápora vezette be a csatát, mire a középső seregrész színlelt visszavonulással magára húzta a törököket. A füzesekhez érve a királyi sereg váratlanul megfordult, és ellentámadásba ment át. A közelharca a páncélinges királyi seregnek kedvezett, ráadásul a lengyelek is előrohantak leshelyeikről, akik dzsidáikkal a törökök lovait támadták. A török lovasság meghátrált, majd eszeveszett meneküléssel rohant a második harcvonalra. A hatalmas török sereg megzavarodott, és futásnak eredt. Cselebi Beglerbég, a szultán sógora, a sereg nagy részét megállította ugyan, és ismét a magyarok ellen fordította, de egy lengyel keresztes vitéz leszúrta a lovát. A törökök azt hitték, hogy vezérük elesett, ezért végleg a menekülés mellett döntöttek. A királyi sereg éjfélig űzte, vágta az ellenséget, akik közül több ezer halott maradt a környéken. A csatában Ulászló király is részt vett, és egy török nyíl a kezét is megsebesítette. Kajszín pasa és Cselebi Beglerbég a király fogságába esett. Őket megkímélték, 170 további foglyot azonban Hunyadi lenyakasztatott. Ez volt a hosszú hadjárat legragyogóbb győzelme. Ulászló és Hunyadi sikere arra serkentette a pápát, hogy 1444-ben megismételtesse a török ellenes hadjáratot. Második Murád szultán viszont tanult a leckéből, és békét akart. Brankovics Györgyöt kérte fel közvetítőnek, azt ígérve neki, hogy visszaadja egész Szerbiát, ha rábírja a magyarokat, hogy álljanak el a háborútól. Brankovics és Hunyadi titkos tárgyalásokba kezdett. Miközben a király és a rendek esküdtettek Giuliano Cesarini bíboros előtt az újabb háború megindítására. A despota és Hunyadi ugyanakkor megbízó levelet kértek és kaptak Ulászlótól, hogy az ország követei titkos béketárgyalásokat folytathassanak a szultánnal. Júniusban a szultán követei Magyarországra érkeztek a békekötés véglegesítésére. Ulászló júliusban mégis elindult seregével Budáról.
Szegeden a király és az országnagyok elfogadták a törökök által előterjesztett, felettébb kedvező békepontokat, de már néhány nappal később Ulászló és Hunyadi ismét megesküdtek Cesarininak, hogy a tervezett hadjáratot mindenképpen elindítják. Ennek ellenére 10 nap múlva Váradon, Brankovicsal kiegészülve, mindhárman, állítólag esküvel is, megerősítették a békét a törökökkel. A bíboros értesült a történtekről, majd a neki tett esküre hivatkozva érvénytelennek nyilvánította a békekötést. Szeptember vége felé eldőlt a húzavona. Első Ulászló a korábbinál jóval kisebb seregével átkelt a Dunán, és megindította második balkáni hadjáratát. Hunyadi 5000, Vlad Drákul 4000 fegyveressel csatlakozott hozzá Vidinnél, így a király mindössze 20 000 emberrel rendelkezett. Brankovics, aki ekkor már a szultánnal való kibékülés híve volt, megakadályozta, hogy Casztriota György, Skanderbég, albán serege csatlakozzék Ulászlóhoz, aminek következtében Várnánál a királyi sereg hatalmas hátrányba került a törökök körülbelül 5-szörös túlerejével szemben. A november 10-én lezajlott csatában Hunyadi János, sógora, Szilágyi Mihály, Báthori István országbíró, Tállóci Ferenc horvát bán, Rozgonyi Simon egri püspök, Dominis János nagyváradi püspök, Herceg Rafael boszniai püspök, Csesarini bíboros és a lengyel parancsnokok vezette csapatok nagyszerűen helytáltak. Hunyadi ügyes taktikával igyekezett ellensúlyozni a szultán seregének nyomasztó fölényét, és az első támadást sikerrel verte vissza. Ezután azonban a sereg jobb szárnyát a törökök visszaszorították, és részben megfutamították. Hunyadinak sikerült oldalba támadni az ellenséget, megerősíteni a jobb szárnyat, majd végrehajtani egy ellentámadást, amelynek következtében 3000 török maradt holtan a csatatéren. A törökök még a táborukat is elhagyták, tevéik azonban megrémítették a magyar sereg lovait, ami nagy zűrzavart okozott. Gondot okozott az is, hogy a törökök a málhákból rengeteg aranyat és egyéb értékeket szórtak szét, hogy ezzel is fékezzék a királyi sereg előretörését. Hunyadi ismét rendezte a sorokat, bár az oláhok nem engedelmeskedtek neki, és a török tábor kifosztása után kereket oldottak. A harc további részében a magyar balszárny került bajba. Nem bírt a török túlerővel, és nagy veszteségek után menekülni kényszerült. Hunyadi ekkor ezen az oldalon tűnt fel, és keményen megütközött az előretörő ellenséggel. A törökök rémülten menekülni kezdtek, ami Murád szultánt is kétségbe ejtette. Eleinte ő maga is a futás mellett döntött, de kísérete meggyőzte, hogy hűséges janicsárjaival még megfordíthatja a csata kimenetelét. Ulászló király Hunyadi tanácsának engedve biztonságos helyről szemlélte a csata alakulását, és elragadtatva figyelte, hogy serege a teljes arcvonalon visszaszorítja a törököket. Lengyelekből álló kísérete viszont nem örült annak, hogy Hunyadi arat le minden babért, ezért arra biztatta a királyt, hogy ő maga is vegyen részt a harcban. A harci vágytól fűtött Ulászlót nem kellett sokáig győzködni. 500 válogatott, főként lengyel és magyar vitézével egyenesen Murád szultán felé nyomult. A janicsárok nyílzápora sem tudta visszatartani, és az ellenség sűrűjében forgolódva egyre kevesebb harcossal közeledett Murádhoz, akit hangos szóval párviadalra hívott. Kíséretének egyik francia vitéze egészen a szultán közelébe jutott, akit meg is sebesített, de a rárohanó törökök végeztek vele. A szultán katonái végül Ulászló királyt is körülfogták, lovát egy bárdütéssel földre terítették, őt magát pedig nyilaikkal megölték. Egy janicsár nyomban levágta a fejét, amit hosszú lándzsára tűzve körbehordoztak, hogy a magyarok lássák, királyuk már nem él. A bátor lovak király halála láttán a magyar sereg lendülete megtört, majd rendezetlen futás kezdődött. Hunyadi hiába próbálta megállítani katonáit, be kellett látnia, hogy a csata már nem végződhet az ő győzelmével. Végül kevés katonájával Havasalföld felé menekült, de Csesarini bíboros, Báthori országbíró és több főember is ott maradt a királyi sereg hősi halottai között. Akkoriban sokan gondolták úgy, hogy a törököknek tett eskü megszegése volt a vereség legfőbb oka. A 20 éves Ulászló a csatában életét vesztette, és főként az ő meggondolatlansága és halála miatt szenvedett vereséget a királyi sereg. Első Ulászló ettől függetlenül igazi hősként maradt meg az utókor emlékezetében. Ulászló halála után, amikor 5. László jogait az országban senki sem vonta kétségbe, az Alfonz ügy múló epizód volt csupán. Tisztségének tulajdonképpen semmi jogalapja nem volt. Hisz 5. László királyságát nem annyira belülről, mint inkább kívülről, éppen közeli rokona részéről fenyegette veszély. S nem valószínű, hogy Zsiskra harmadik Frigyessel szemben is megvédelmezte volna érdekeit. Uralma az ország szempontjából pedig nem volt éppen szerencsésnek mondható.
Nem csak azért nem, mert egy gazdag országrész királyi jövedelmeiből az ország védelmére semmi sem jutott, de azért sem, mert Dzsiskra sakkban tartása, az uralma alatti országrészből származó bajok, jelen esetben a csefoldosok garázdálkodása, orvoslása újabb pénzáldozatot követelt. Hunyadi az országnagyokkal egyetértésben járt el, amikor 1449 őszén kivont karddal ment a felkelt huszitákra, és egyben Dzsiskrára is. Mert Dzsiskra fegyelmezetlen katonáival, meg nem elégedve azokkal az előnyös szerződésekkel, amelyek sok tekintetet számba véve, vele kötettek, napról napra támadásokat intéz a magyarok ellen, ami napában is Palocsa várát foglalta el. És sorra elfogdossa az én pártíveimet, indokolja Hunyadi a lengyelek felé a háború megindítását. Indoklásából az is nyilvánvaló, hogy Dzsiskrában nem csak az ország, de a maga személyes ellenségét is láthatta, aki az ő gyengítésére törekedett. A még ez évben Dzsiskrával kezdett fegyverszüneti tárgyalásokból viszont már az tűnik ki, hogy a kormányzó Dzsiskra erejét saját szempontjából is kamatoztatni akarta. A tárgyalások során felmerült az is, hogy Dzsiskra feleségül venné Hunyadi János egyik húgát, rokoni kapcsolatba kerülne vele, ami akkortájt a politikai szövetkezés egyik fontos eszköze volt. A tárgyalásokat azonban újra a háborúskodás váltotta fel, amelyet 1450 márciusában a mezőkövesdi béke zárt le. Dzsiskra nem vette el Hunyadi húgát, nem adta vissza a fennhatósága alatti felvidéki városokat sem. Hunyadi azonban az ő segítsége nélkül is elérte, hogy a márciusi országgyűlés Brankovicsot a vele szemben tanúsított magatartásáért elítélje. 1450 áprilisában kelt a pápai irat, amely felmenti őt a Brankovics által kierőszakolt feltételek teljesítése alól. Alig egy hónappal később Garai Nádor állított ki bizonyságlevelet, amely szerint Brankovics magyarországi birtokai továbbra is Hunyadi kezén maradnak. Ezek után nem meglepő, ha Brankovics is, aki ellen Hunyadi sereggel készülődött fia kiszabadítására visszakozott. Szabadon engedte Hunyadi Lászlót, és egyelőre belenyugodott az országnagyobb döntésébe. A néhány héttel később történtekből önként adódik az a következtetés, hogy ez a Hunyadi számára kedvező fordulat Garaihoz való közeledésének első látható eredménye volt. 1450. június 17-én ugyanis a két főúr, akikhez harmadikként Újlaki is csatlakozott, a régi ellenségeskedésre fájtlat borítva egymás testvérré és baráttá fogadta. A szerződésben foglaltak jól érzékeltetik, miért lépett Hunyadi szövetségre az ellenpárt egyik legbefolyásosabb tagjával, 5. László rokonával. A kormányzó sem most, sem pedig a későbbiekben nem akart megválni magas hivatalától, az erőviszonyok alakulása azonban nem kedvezett ebbeli törekvéseinek. A Garaival kötött szövetség éppen arra lett volna hivatva, hogy segítségével nem csak most, de akkor is megmaradhasson tisztségében, vagy legalábbis az azzal járó hatalom birtokában, ha 5. László elfoglalja trónját. A szerződő felek ugyanis megfogadták, hogy egymást akkor is segítik állásuk megtartásában, ha 5. László uralma megvalósul, akinek a kiszabadításában együtt járnak el. Az együttes fellépés első eredményeként értékelhetjük azt a békeszerződést, amelyet Hunyadi 1450. októberében a saját és Magyarország királysága nevében harmadik Frigyessel kötött. 5. László ügyében ugyan minden maradt a régiben, nagykorúságáig, még 8 évig, Frigyes gyámsága alatt marad, aki mindaddig megtartja az elfoglalt magyarországi területeket, de Hunyadi elérte azt, ami számára 5. László kiszabadulásánál is fontosabb volt. Harmadik Frigyes megerősítette őt kormányzóságában, és biztosította, hogy segítségére lesz, ha hivatala gyakorlásában bárki háborítaná. Nagykorúságát elérő unokaöccsét csak az ő tudtával bocsátja ki gyámsága alól, hogy segéllyel és tanáccsal támogathassa. Azaz az ifjú király Hunyadi befolyása alá kerülne, az ő kezébe adná őt Frigyes. Hunyadi úgy látszik szükségét érezte, hogy kormányzói hatalmát ne csak az országgyűlés felhatalmazásából gyakorolja, hanem harmadik Frigyes is megerősítse tisztségében. Pedig nem is olyan régen még azt tartotta, hogy harmadik Frigyes Magyarország felett semmi nemű joghatóságot nem gyakorolhat. A szerződésben viszont következetesen így apostrofálta: ami urunk, a római király. 1446-ban kormányzói dekrétumában Lászlót még csak mint Néhai Albert király fiát emlegette, most pedig megadta neki a királyi címet, vagyis Frigyes álláspontjának megfelelően az örökös jogán ismerte el királynak. Figyelemre méltó az is, hogy Hunyadi Frigyessel az országtanács hozzájárulása nélkül szerződött, ugyanis a tárgyalások Frigyessel eddig mindig szélesebb fórum, az országtanács vagy az országgyűlés bevonásával folytak. Ebben az esetben azonban Hunyadi és az országtanács egymástól függetlenül járt el.
Bizonyíték erre az országgyűlési meghívó, amelyet az országnagyok nevében Szécsi Dénes Esztergomi érsek bocsátott ki 1450. december 1-én. A felhívás szerint az országgyűlésen meg kell vitatni Frigyes válaszát, amelyet nemrégiben adott a magyar követeknek László király és a korona kiadásáról és az országhatárok megállapításáról. A Frigyessel folytatott tárgyalásokkal szinte egy időben Hunyadi Guti országmihály közreműködésével a rozgonyiaktól megszerezte Pozsony várát. A vár megszerzése talán összefüggésben állhatott Frigyessel szemben. Követett új politikájával. Talán úgy gondolhatta, hogy a vár birtokában könnyebb lesz a kapcsolatot vele fenntartani, és főként az ifjú királyt ellenőrizni, akinek székhelyéül az atyai végrendelet Pozsonyt jelölte. A várbirtokba vétele ugyanakkor erősítette pozícióját a mind Pozsony, mind Sopron megyében, sőt a felvidéken is befolyással rendelkező Cilleivel szemben. 5. László azonban nem maradt még 8 évig nagybátyja gyámságában. Kiszabadításának ügye ezúttal a magyaroknál sokkal erőteljesebb pártfogókra talált az osztrák rendekben. Az osztrák rendek mozgalma 1451 őszére már odáig fejlődött, hogy megtagadták Frigyesnek az engedelmességet, és Eisinger Ulrik vezetésével rendi kormányt alakítottak. Eisinger Ulrik kapcsolatba lépett a gyermekkirály hatalmas rokonával, Cillei Ulrikkal, valamint Hunyadi Jánossal és a cseh morvaországi főrendekkel együttes fellépést sürgetve. Akciója nem volt eredménytelen, mert a megkeresettek közül senki sem utasította el felhívását. Hunyadi, aki csak nemrégen fogadta meg Frigyesnek, hogy a gyermeket még 8 évig nála hagyja, őt nem háborgatja, sőt segéllyel szolgál neki azok ellen, akik emiatt ellene támadnának, most álláspontot változtatott. A politikai életben ebben az időben állandóságról, hosszabb ideig tartó kapcsolatokról nemigen lehetett beszélni. Az erőviszonyok szinte hónapról hónapra változtak.